kedves barátunk! Bárhol is vagy most, engedd, hogy pár percre magunkkal repítsünk, és mutassunk neked valami igazán különlegeset. Van a világon egy páratlan borvidék, Tokaj hegyalja. És benne egy mesebeli település, Erdőbénye. Mi, amikor megpillantottuk ezt a varázslatos völgyet, azonnal beleszerettünk. Ide álmodtuk meg a béres szőlőbirtokot, itt telepítettünk szőlőt. Itt építettük meg a birtokközpontot az öreg diófa köré, ahol páratlan környezetben várjuk a látogatókat. Itt kezdtünk el borokat készíteni, olyan borokat, amilyeneket csak Tokaj földje adhat. Miért éppen itt? Gyere és fedezd fel te is! Nézz szét a völgyben a dombtetőről, ahonnan az egész birtokot belátni. Járd be a pincét, ahol a borok a helyi kádárok hordóiban érlelődnek. Mász fel a lőcsedűlőre, és megsálj a kilátó legfelső fokáig. Figyeld meg a szüretelőket, ahogyan az aszúszemeket szedik. Zarándokolj el a napba öltözött asszony kápolnájához. És ha a sok látnivalóban elfáradtál, kóstold meg munkánk eredményét, az egyedülálló béres borokat. Egy kortyban benne van a modern technológia és a borkészítés évszázados hagyománya, az odafigyelés, a vidék minden zamata és a boldogság, ami egy ilyen nap után a szívedbe költözik. Mi ezt éljük át nap mint nap. Gyere és fedezd fel te is! Szeretettel várunk Erdőbényén, a béres család és a szőlőbirtok csapata.